egy videó, csak nem volt elindítva a felvétel, és itt van velem Tiger 6-os. Csumika bátyácskák, csumika bátyácskák, csumika bátyácskák. Jó van. Ja, És NPC vagyok. ebben a videósorozatban steampunkozni fogunk. Úgyhogy Hát, nézzük. NPC. De igazából majd, ha megpromótod vagy, akkor úgyis használni is, vagy ismerkedünk zenét. Ja, lesz. Fel kell újítani a gépemet. Vagy akkor tud jönni ő is velünk játszani. Hát majd talán szülinapomkor. Ennyi. Így haladok egyenlően. Amúgy nem tudom, de én most éppen Brawl Stars-ozok. Tudom nekik szépen. Open for business. Látjátok? Igen, épp ezek vannak két sorok. Ebben What a összesen pump, jump, 310 bámot található meg. De bánt ellenőriz, majd megy a felvétel. Látom, hogy nem nyelv úgy, mint múltkor. Ezzel minden. Hát ez amúgy is kacok, hogyha szeretnétek velem személyesen találkozni, akkor gyertek Digitali. Jaj, már promózza magát. Tehát én már ilyen nagy youtuber vagyok. Én a feltörekvő youtuber. Feltörekvő. Nézzük fel, Én nem is megettem az ismerem. enyémet. Honnan tudjuk? Bam, bam, brőföldös bam, Open for business. Megöl. Jó, megvan. A Shelly megvan. Amúgy közben én Brawl Stars-ozok. Ne! Miért jöttem Jessivel? Miért jöttem Jessivel? Piper, öld meg a bót, öld meg a bót, öld meg a bót, öld meg a bót. Mit csinálsz? Ezzel minden napot amúgy hátralézek. Amúgy, skacok, csinálj egy szavazást, menzás tejbe gríz, vagy anya tejbe gríze. Ez nagyon jó. Ez az életkérdés. Jessivel nagyon jó. Ne! A kutyám. Jessie kutyája, vagy ez a robot. Hú, basszus. Вот меня корисный. Na! És kapcsolok, hogyha szeretnétek, csinálok egy Brawl Stars történet videót. De mit csinálsz, Piper? Helna! Amúgy, skacok, két okos vagy Valiantus? Én. És hát Bálint. Chatbe lehet írni, kommentbe vagy. Skacok, szerintetek vegyek 4500 forintért 170 gemet? Ez hülye. Veszek annyit, mert akkor meg lesz a Janet. Egyik kedvenc brawlerem. Mert nem a legjobb. Jaj, és megölöm a spooky gyereket. Megöltem a spooky gyereket, érted? Spooky, Bálint ingyen lehetett Brawl Starsba szerezni egy pint, és megszereztem, és már meg lett animálva ebbe a Season 26-ba. Oda. Easy win. És a Brawl Stars csatornámon is hamarosan jönnek a videók, csak ugye hát gép update. Oh, bro.
És alvás. Nem állt az ember. Aludj el, kis ember, aludj el, könnyű álmot mozdul az álmod jelen. Megölöm. Menj a pics. Emese nem áll jól a szemese. Ne! Emese nem áll jól a szemese. Sát, ezt mondjatok el Emese ismerőséteknek. Neki üzenem. Emese nem áll jól a szemese. Szuka, biet. Csináltam amúgy, most nem csetetek. Minecraft vagy Cségó? Steampunk vagy Create? Nem, ja, úgy igen. Mondjuk Create az már nem olyan jó. Menj innen, Leon. Leonardo DiCaprio üldöz! Menj! Chat, open for business. Jesse az az én emberem. Chat, és akkor ingyen, hogy tudtok szerezni ingyen kreditet. Amúgy chat. Teló játszok inkább Brawl Stars vagy gépen, ilyen emulátorral. És meg a kedvenc karaktered, de írjátok le kommentbe. Micsoda, a fejed? Végre bevallottad. Mi családbarátok vagyunk, suliba is. Nem vagyunk toxikok. Ne. Hangya? Ó, majdnem meghaltam, mert megölt a izé. Daryl. Amúgy ez nem két okos live. Hát csak két okos, mert chat, G to the G, meg W, meg... Hát én nézem azokat, minden live-on ott vagyok már. Emese, nem áll jól a szemese. Oszta! Creators. Nagyon rossz játék. Emese nem áll jól a szemese, nem áll jól a felese. Csát legyen romturbál innál. Szívesen betörök hozzék, tudom hol laknak. Ki is líkelem. E. Én elmondom, hogy hol laknak. E, A, 4.
Itt kilíkeltem, hogy hol lakik a Bálint. Meg én is tudom, hogy hol lakik. Amúgy igen, mert hát mi legmegfőbb osztálytársak vagyunk. A. Halljátok, már ötödikbe úgy kell vagyis hát hatodikba úgy kell már magolni. Helna. Helna. Vizsgál, itt van Gearbox. Amúgy ő már kicsit kezdte utálni sajnos. De amúgy nem, mert így leizéltek engem. Örülök amúgy neki, meg nem is örülök. Hogy utálok. Jó, hát nem úgy hallhatóan. Tényleg? 8 bit. Tényleg 8 bit. Ne, a Leon, a Noob Leon, a megszentségteleníthetetlenségeskedésetekért. Hol van? Hogy kell bannolni ezt a gyereket? Bro, nem, most nem megy valami meccs. Bro TV. Nézzük csak button log. Obrigado, doi. Obrigado, doi. Saca de conto com papai, não tem ideia, eu vou pôr assim na chance. Jesse vagy Colt? Azt se tudom, miről beszélek. Akkor miről? Hát de ez karakter, bátya. De amúgy Bálint olyan rég Brawl Stars, aztán legutóbb Apex-oztunk. Lehet legközelebb elprimóval kéne jönnöm. Nem! El Primo! Van rá egy skinem. Yeah! 1000 ilyen cucc. Szukabiet gyerekek. Szukabiet. Hát a szukabiet azt sem tudják, mit kell, tudod, valaki nem tudod. És tudod, azt kell elkezdeni anyának. Anya! Szukabiet! Anya meg kislányom, azt a... Azt a jó büdös kis szádacskádat, azt, hogy fognád be a jó apukádnak. Amúgy, chat, a Brawl Stars-ban nem tudjátok, ugye vannak a kevés HP-s karakterek, és mindenki az erős HP-ssal megy. De itt egy magyar kakaós csigusz, hát cső bátya. De amúgy most épp előbb vettem kakaós csigát. Chat, csak be kell vonzani. Menj innen. Mandy, Daisy. La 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 la. El Atomico. Ez csak egy skin. Bálint, mikor lesz Brawl Stars videó? De a kis, de legyen már. Ja, gyors Stumble Guys videó. Mi van, defa gyerek? Gyere, bull! Te nagy bullet! I need more bullets! El Primo! Aha, Showtime! El Primo a kedvenc karakterem amúgy. A klasszikusok, a klasszikusok a jók. És ti várjátok Draco érkezését, chat? Amúgy a Brawl Stars az pay to win szerintetek? Fuck bro! Az a Nita. Mandy!
Csípett valami. Suka Biet. Aj, cuka bia. Aj, Suka Biet. No. Amúgy nem tudok németül. Na. I speak English. I speak English. I speak English. Írja le mindenki németül azt, hogy Szeudza, és akkor elhiszem, hogy németet tanul. Panszilkajsz. Ja, az angol. Hát hülye vagyok. És a német emberek azok még talán kaphatnak is Úgy lesz eszé sorsolás. Epic! Hát jön 200 coin. Amit te most gépen játszol? Mit? Szóval. Nem. Tableten nagyon gyorsan. Nagyon gyors. De tudjátok, chat, amikor a szerverek nem indulnak, nézzük, laggol az egész. Biztos. A Bálin csak egy hónapja boostrászozok, de már szinte ismerem az egész játék történetét. Jaj, hát Daril, gyere ide bátyácskám, hát hagyj puszíjam már meg azt a robotfejedet. Gyere idék, Defa. Jó, gyere. Como si son a lolimba. Ott van a gyerek, ott van. Edgar. Edgar megöl az Edgarért, hiszek a KFC. Írja le a chatbe, aki már látta az alkonyakot. Alkony az eszedbe, hát 5. legjobb film szerintem. Mit mondtam? Amúgy, hogy ki láttad, de amúgy ez jó film. Van az a vámpír, vagy a sima csaj, aki szerelmes a vámpírbe. Azt a csajból vámpír lesz, azt így megölik egymást a vámpírok, az nagyon jó. Azt a vége az, hogy meghal a csaj. Hát te akkor nem tudom. Akkor én nem tudom, melyik filmet nézted. Hát a végén meghal a csaj. Majd ez születik a gyerekük, tudod, és meghal a csaj. Ne! Azóta már jött ki új rész, nem tudom, hogy te mikor láttad. Alkonyatban, mikor jött ki új rész, bátyja? Alkonyat hanyalsodás második rész. Azt tudom, Abban nem hal meg Bella. de akkor melyikbe hal meg? Nem hal meg Bella! Meghal! De meg vagyok. Hatalom szervezetébe és felélt vámpírként. Igen, jó, akkor így értettem, hogy meghal. Nem hal meg. Tudom, de így értettem a meghalást. Jó van, ha úgy mondjuk, akkor meghal, de mégse. Az emberi életét feladja. De amúgy ma azért, mert szexeltek az életvámpír. Nem. Hát tudom. Írja le a chatbe, aki azt mondja, hogy De amúgy megöl a Krov az megöl. Megvérgez. Megvérgez. Megöltem a Krovot. Nup. Megölök mindent. Nem haltam meg, érted? Pedig jó, hallod? 500 HP-m volt, jött rám a Krov, megöltem, van a 100 HP-m, jött rám a Mortisast is megöltem. Bajo the brain. Gyere, betöltöm a szuperem. És gyerünk, easy. Nyúborka. Tudom, núborkát belburjuk bokorba, hát mit csinál? Mastery rank up Edgarral. Már harmadik masterin vagyok, és 75 kredit. Ez a experience, ez azt jelenti, hogy tapasztalatunk. Pont jobbkat tudod, hogy kell hozzá XP-t. Sőt, én meg fogom venni a 4500 forintot. Sőt, a 4500 forintot 170 göbet, meg kell az a Janet.
Mi Janet? Hát jó, já, jó karakter. És Daisy, és ide fingott a kutyám, annak örömére. Nagyon ügyes. Biztos ezt tanulja. Mit tudod tőled? Hát nem tudom, igazából ki tanította meg fingani, talán az anyja. Gyere, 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 gyere. De volt. Már nem gyerekkora van óta nálunk. Oh! Mínusz 5 kupa. Szia Daisy baba. Kb. Jedvokottak, hiszen amúgy ki utálja Lien az X-et? Én igen. Itt a rész, ez kell! Bálinta utálja Lien az X-et. Persze. Hát az meleg, az eljátszottam azt, hogy terhes. Jó, mint a csúnya szót mondtam, hát kisgyerekek, akik nézik bent, ezt ne tanuljátok el. Mondjátok a szüleiteknek, hogy Bálint hibája, ő nem vágja meg a videót. És nem fogod, és még ezt is nem kell. Lássátok, hogy ez milyen ember. Igen, ez jó szívű. És elkopott a csákánom. Mert utólag nézd vissza a videót, hogy tetszik-e. Amúgy chat, én kicsit hülye vagyok. Amúgy nem. Én nem vagyok autista. Kevem a szószom, miközben És a kérdezfelelek videóból a csatornán kimaradt, hogy meleg vagyok, és a válaszom pedig, hogy igen. nem! Miért lennék az? Hát Hát hülye vagyok. tudom, hogy az vagy, hogy mindenki tudja. Hát egész osztály tudja. Én, A Dorka amúgy az a kilike, a szerelmes a Bálintba. nem, Nórika. Nórika az engem néz órán. Amikor nem vagy ott, felé fordítom a fejemet, hallod, mindig rajtam van a feje, és amikor odafordítom, rögtön így elnéz, és bepirul, érted? Mit érez? Biztos pirítós teve. Pirítós. A legfinomabb magyar, az nem is magyar kagya. Amcsi. Olasz. Amcsi. Ezt kerestem! Bocsánat, nem kiszedni. Ui, gyere, gyere! Edgar az nagyon OP. De van egy olyan alkalomból is egy olyan karakter, Edgar, és ő vámpír. Igen, tudom. Edgar vámpír. Edgar nem, hát ez ilyen emós gyerek, aki nagyon erős. Ilyen emós gyerek és assassin. Az ember. Azt tudom, hogy így velem nincs. De van egy vámpír. Mortis. Annyit tudok. Tudom, hogy van olyan, hogy Edgar. Meg van az a farkas, nem tudom mi a neve, tudod, aki átváltozik farkassá. Nem tudom, hogy hívom például. Musta bombastic, bomba fantastic. Írjátok a kommentbe, szerintetek benne mi a gondot. Musta bombastic, bomba fantastic. Ez vas? Vas! Most- Lássátok, csak így elszaladtam a vas. Vas az nagyon rossz. Mert Bomba fantasta. Jók, hogy hol az otthonom. Kis rész. Szukabiet, srácok, ti vagytok a szukabietmenek. Ők a baliontizok. Nem, ők a tűzfanok. Tényleg, majd valamikor csinálok egy Discordon szervet, hogy tűz. Egy Discord szervert, hát én már rég csináltam magamnak, és nem csatlakozott fel senki. Azért, mert meg se osztottam amúgy. Tényleg, hogy lehetne
Chat, szerintetek beteg vagyok? No, Amúgy nem megyek suliba egész héten. Milyen jó nekem, és csak a hasam fáj. Meg még futni sem megyek, Jenny úgyhogy... beteg. Igen. Agybeteg. Oh my god, te meg tűzbeteg. Meg túl lázas vagy a sok tűztől. Lázba ész. Akár még ezt sehol sem fogok kiaddomatok. Ki Már énekel megint ott a háttérben? Hát nem tudom. Molly, halkíts már le azt a gépet. De, nem hol énekel? Nem. De olyan szép. Itt egy olyan hogy bróftalk. Itt a bróftalk, kamu. Nekem mindegy. Oszta. You make you feel right. Jaj, ennyi volt. Itt a vég. Ah! Guarda. And I wanna kiss you, make you feel right. Na mit akar trédelni az a gyerek? Te még mindig ugyanazon a játékon játszol? Mit? Mindig golftászozol? Bármit adok érte, csak tesó. Tesó, adni akart a gyerek nekem egy 385 ezres percet. Beteg. Aha. Vannak beteg. Hát a Robloxba. Ja. De adtam neki, pedig a legjobbakat oda akartam neki adni. Ilyen 400 ezreseim voltak, azt nem fogadta el. A 300 ezresért. Aha. Most hát nem voltam, odaadtam 500 ezeresemet, és volt még 385 ezerese, és ezt nem akart odaadni, érted? Felháborító. Volt valami tűzharcon, amúgy tűzharcodok. Már is volt tessék. De tűzharcodok? A Megnyertük. Megveszítettünk is egy. Mondjuk például a szerdai döntetlen lett. What? Ich bin aimbot. Ja, mi van, defa. Defa. Ich bin. Ich Hány bin. éves vagy? Itt van, ich bin. Hol? Ich bin. Én vagyok. Oldjon meg! Benni. Ich bin. Én vagyok. Du bist. Te vagy. Itt van egy olyan, hogy ich bin buftak. Ich Nézzük. bin. Én Gyere. vagyok. Na megint Gusztán. trédelni akar ez a gyerek. Gusztán. Tippeltek. Este van vagy nappal? Tippelek nappal. Jöhetnek a kommentek. Hát nem, hogy normális. És nappal van, aki a... Hát én a nappal szavaztam. Hát kell, hogy este van és essék. Jaj, de jó, tudod, mit összefa. Megy a felvétel? Megy a felvétel, jó van. Akkor... Hány perce? Nem tudjam. Na, mindjárt megkukkantam neked. Összesen felvétel... 28 perce megy. Nem, ma csak kevés fél óra. Azt figyeljétek, milyen menő ki van dekorációzva azért. Na jó van. Ez figyelj, nézd. Nem fog sokáig tartani, mert én megyek mindjárt alkonyatózni. De komolyan, bátyja. Bátyja, nem, biztosan. Ha! Ki nevetett? Tegyél fel a kezét, aki nevetett. Ez nem nevetség, ezen nem nevetünk. Brawl Stars vagy Minecraft? Persze, hogy Brawl Stars. Kánálja volt! Mit csinálsz, jó gyerek? Csak egy kardot. Megberölni a kolt. Ne, meghalok. Vannak pakok.
No, Pasta, Luda Biz, Mata de Gota Besa Bedej, do da dish, da. Sick it, bring bumper, bring mama, bring mama more. Bring mama, bring mama, bring mama more. Bring mama, bring mama, bring mama more. Do da dish, da da. Mana peko taki seko, da be, do da dish, da da. Sick it, bring mama, bring mama, bring. I speak German. I speak German. I speak. Én vagyok. Víz, te vagy. Woo! Morics Peti a legrosszabb. Woohoo! Yeah, baby! Nem tudom micsoda ez a Tényleg, gyere bátyába, te ismét, I speak German. Nem tudom mi volt az ember, de ezt kinyitjuk. Na gyorsan lemegyünk a címkét. What? Mekkora dynamite! Gyorsan fussunk, itt a cím. Ez Na, kell ez a cím. A címből tudunk csinálni Andezit kalória. andezit aloj. Andezit kalória. És kell Ugye? egy csomó andezit, mi meglepő? Da da. Mata te kota beszéva des, da des, da des. Seke bring mama, bring mama, bro. Bring bro. Bring mama. Ó, meg kell vennem a Janettet, érted? Miért is? Ez nagyon menő jó karakter. Andezit! Én megveszem, nem érdekel, ez a legjobb karakterem. Van vedd meg pont 1500-as gömmet, 1500 gömmet. Mi bajod? Tudod, van az 1500-as gömm a Stumblecast-ban, vedd meg nekem. Dehogy veszem, majd talán szülinapodra. De nem, mert anyukám, vagyis hát nem anyukám veszi meg, hanem én nem veszem meg, mert akkor anyukám ki akar, hogy másnak veszem. Mi ez? Zamina mina zabegariba. Just type for it. Ravnickel. Zamina vaka zami. Tudjátok már mi ez a Ravnickel? Zamina vaka zamina zabegariba. Nincs, akkor megjavítja a unatkozás korszaka. Waka zamina zabegariba. Just type for it. Zamina waka zamina zabegariba. Just type for Afrika. Alapizé a Janetnek az alapsebzése az 1920. Igen, nem, 1960. Érted? A sima sebzése is. Ez a multia pedig 1600-as sebez, tehát a sima lövése sokkal OP, mint a... És átmegy több ellenfelen is, tehát azért szeretném jó lenne megvenni. Folytatjuk. Cím. Andezit. Eztek, jöhet andezitből. Bőség. Mondjuk ezt a Janettet bármikor megbírom venni, tehát nem most kell. Csak a shopban éppen jelenleg van bent. Melody! Hangom. Oké. Meg lesz 64 és már megyünk ki. Jó, és ilyen fölfelé. Végre. Go. És tudod, egész videóban nem is hallatszott a hangom.
Utcára nyílik a kocsma. Majtó. De kihallatszik belőle a szép muzsika szó. Egy sört ide, sört oda, de szép barna lány, az anyád úristen, itt maga szép hajú rány. Egy sört ide, sört oda, de szép barna lány, az anyád. Most szerintem hülye vagyok. Hé, van egy utca, a hangulat olyan, mint a mindig. Folyna, folyam, folyjon, folyjon, Kiskatinka. Bécsi utca. Nem tudom, hogy szedjétek. Utcára nyílik a kocsma ajtó, de kihallatszik belőle a szép muzsika szó. Egy sört ide, sört oda, de szép barna lány, az apád úristen, itt meg az zöld. A másik volt. Egy sört ide, sört oda, de szép anyalány, az anyád úristen, itt meg a fasz vagy. Van egy utca, Na igen, Igor, akkor most már ezért fog lefítani a YouTube. ez az, legalább nem az én videóban. Utcára nyílik a kocsma ajtó. Kihallatszik belőle a szép muzsika szó. Egy sört ide, sört oda, de szép barna lánya. Anyukád. A fejed úristen, így maga zöld hagyú lány. Egy sört ide, sört oda, de szép barna lány. Az anyád úristen, így maga szép hagyú lány. Van egy utca, ahol a hangulat olyan, mit a mindig. Folyna, folyam, folyjon, folyjon, Kiskatinka, a lebdelőm, a gyújjörra. From Donkin, chumming, purr, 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 purr. Hey, utcára Vasárlat. de kihallatszik belőle a Srácok, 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 srácok. Srácok, srácok, hamarosan jövök, mindjárt jövök, bátyám. De én nem kapcsoltam. Másodperceken végig a videónak. Kérnek jel, mit csinál? Bumbamba, meg. Van antizikás. Tekkel. Persze, hallod? És én mindjárt nekiállok ilyen lélekkrisályokat gyűjteni. Bimbamba, Tigris bátya megérkezett, cső. Na benni, én faszokat mondom, én faszokat a srácoknak, hogy nyöpöm le a vidit. Csumi bátyák. Várj, még nem. Ah, shit. Here we go again. Over neked the best videós. Írjátok már meg kommentben, mit jelent ez a... Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Surprise you. Fuck you, bear. Fuck you, bitch. Jaj, bocsánat, hát... Ura lesz. Kialatódik belőle a szép muzsika szó. Sört ide, bort ide, de szép barlang. Na szóval. Pillanat, antruhozik valahogy. Sziasztok emberek, én nagyon több videós itt voltam, sziasztok!